Nos, üdvözlöm a kedves kollégákat, ez itt a Game Day iroda, azon belül is az Anti-Chamber gameplay sorozatunk második része. Az első részben megkértelek titeket, hogy írjátok le a játék élményét, amit ti felfogtatok és átéltetek a gameplayen keresztül a komment szekcióba, és nagyon érdekes dolgokat írtatok. Valaki azt írta, hogy a kiszolgáltatottságot érzi, valaki félt, megint más valaki enyhén zavart érzett az erőben, és volt olyan is, aki az első kommentelő volt, és erre nagyon büszke volt. Szóval, nagyon-nagyon érdekes volt olvasgatni a reakcióitokat, mert tökéletesen illusztráltátok, hogy mennyire jól működik ez a játék, mint pszichológiai kísérlet. Tehát, amiről most beszélni fogunk ebben a második gameplayben, az a pszichológia, azaz az asszociatív pszichológia, mint játékmechanikai elem. Szóval ez a minimalista közeg a Game Day iroda kollégáival különböző reakciókat váltott ki, és ez tökéletesen mintázza, hogy hogyan működhet a pszichológia, mint játékmechanikai elem. Sokan úgy gondolják, hogy a játékmechanika amúgy a játéknak a belső szabályról szól, tehát definíció szerint az, hogy milyen eszközöket ad a játék arra, hogy elérd a feltételezett célját, tehát hogyha megnyomom a V gombot, W gombot, akkor mi történik, illetve az ugrás az milyen mértékű, stb. Tehát milyenek a belső szabályai a játéknak. Ez nem feltétlenül kizárólagosan igaz. A pszichológia, mint játékmechanika úgy működik, hogy a játék bizonyos asszociációs pontokat ad példakép, hogyha egy Rorschach-tesztet veszünk mintának, és erre vetítheti a játékos maga a különböző élményeit. Tehát itt láthatjuk ezt a bezártságot keltő közeget, az ember maga teremti meg az élményt a játék unszolása nélkül, pusztán azáltal, hogy ő maga milyen személyiség. Tehát amikor először szembesünk ez a bezárt szobával, akkor mindenki máshogy éli meg ezt a pillanatot, és az teljesen attól függ, hogy te magad milyen ember vagy. Persze mondhatnánk azt, hogy hát végül is ez mindenfajta dialógusra is igaz, hogy az ember úgy fogja föl, ahogy ő maga tapasztalja a világot, de ez nem teljesen így van. A játékok nagy része azért ilyen téren erősen irányított. Tehát a játék elmondja, hogy hogyan kell érezned magad. Elmondja, hogy a karakterek jók vagy rosszak, stb. Legalábbis erősen utal rájuk. Hogyha a pszichológiát veszük alapnak, akkor teljes mértékben a játékosra marad a helyzet értékelése és az élményének megélése. Mondok még egy ilyen példát, a legelső gameplayingből, talán első volt vagy a második, minden esetre a Bioshock Infinite-ben is van egy ilyen pillanat, amikor az embernek át kell adnia a gyereket. Mint tudjuk, melyik ez a pillanat. Engem azért viselt meg borzasztóan, mert nem adott semmilyen kontextus a játék. Nem adott drámai zenét, és nem adott síró hölgyeket a távolban, csak egyszerűen neked magadnak kellett megtenned ezt a tettet, és az élményt átélned a játék unszolása nélkül. Tehát jelen pillanatban az, hogy mondjuk ez a színes folyosó, de úgy általában a folyosókban való kontextus nélküli rohangálás kiből mit vált ki, az hála Istennek ránk marad. Ó, az a vicces egyébként, hogy a gameplayen látszik, hogy itt mi van, de nekem a monitor beállításom olyan, hogy most ilyen pillanatban teljes sötétségben lavírozok oda-vissza, és egy új térbe érkeztünk. Yes! Itt van a feltételezhetőleg Portal Gun-szerű puzzle megoldó fegyverünk. Szóval ezt most ki fogom nagy részében vágni, mert valószínűleg baromi unalmas lenne, de többször próbáltam meg különböző úton-módon megoldani a piros-kék puzzle-t, mielőtt feladtam, és inkább egy új utat választottam, amin keresztül ide értem megoldva azt a fajta puzzle-t. Szóval ez nagyon sok mindent mond el rólam, és itt van igazából ennek a játékmechanikának a lényege. Ahogyan viselkedsz a játékon belül, az rólad mond el többet, mint magáról a játékról, egyfajta nem is csak asszociatív, hanem viselkedés elemzési szinten is. Ez a jó pszichológiai hadviselés a játékokban. Megadja neked a módot, hogy interakcióba lépj a világgal, de pontosan olyan minimalista szinten, hogy igazából egyfajta önismereti utazásként is felfogható legyen. Ez a fajta probléma megoldás. És ez abszolút nem igaz mindenfajta játékra, mert például egy Skyrimben nyilvánvalóan belehelyezkedsz egy karakterbe, egy világba, és ahhoz mérten próbálsz viselkedni jó, rosszul, stb., ahogy te megválasztod a karakterednek a viselkedését, de itt nincs karakter, itt nincsenek ilyesfajta kulturális kontextusok, itt nincsen egy érzékelhető, átélhető elvárás. Itt csak ez van. Kezd vele, amit akarsz. Itt van valami, de nem látom. Aha. De mégis látom. Aha. Most ez így jó. Most így, én már innent látok. Shit, bezártuk magunkat.
És vége a játéknak, rohadj meg! Rohadj meg! Akkor újra kezdjük. Nem, nem akarok kimenni, nem. No! Mi ez itt? Ó, egy teleport kapu. Nagyon helyes. Hát ez... ez én vagyok. Ez pedig MC Crunchy Munchkin, és éppen a következő Hollywood hírügynökségi repülőtársaságunk. Ez van, ez, ez van! Aha. Látom, hogy arra kell menni. Aha. Ugye, ugye, a perspektíva mennyit megváltoztat? Visszatekerem nektek. Szóval, oda akarunk menni, ez a két jel ugyanolyan, úgyhogy most már tudunk annyit a játékról, hogy ha beállunk mögé, akkor teleport kapuként átkerünk a túloldalra, és így van, onnan jöttünk, és ide jövünk. Na jó, ez azért már egy enyhe utalás, jó? Ez már egy kicsit túlzás. Igen, látom, hogy ott van a portal gun. Köszi, köszi! Hát akkor megyünk. Venturing into the dark, ne. Aha. Aha, igen, ez az. Tudom, hogy ez az. Tudom én. Engedj be! Ez az, megvan! Awesome! Na, megkaptuk a portálgalunkat. Tudom, hogy ezt másik kéne hívni, de én nem vagyok hajlandó. Azt mondja, hogy ha eléggé próbálkozol, akkor el tudsz jutni oda, ahova akarsz. Ez egy jó tipp volt, köszönjük. Igen, értjük, ki lehet venni ezt a kockát. És hogyha feltekerjük, akkor vissza lehet rakni. Ez egy ilyen Minecraft és portál keveréke. Egy kis Stanley Parable-val. Berakjuk ide a kockát, és már itt se vagyunk. Illetve, hogyha szükségünk van rá, talán el tudjuk hozni. Nem, csak pörgetni tudjuk ezt a cuccot. Ez olyan, mint egy parti kellék, hopp. Egyes ajtók nem maradnak nyitva, ha csak nem, tartjuk őket nyitva. Értem, hogy a játék megpróbálta ilyen filozófiai szintre emelni a tip adást, de ez azért már nem az embutizmus. Értem, hogy bezáradik. Köszönöm a tippet. Viszont, hogyha ide belerakom, akkor meg ez kinyílik. Így van. Felugrálunk, és elvisszük. Köszönöm. És már be is rakjuk. Nehezebb haladni, hogyha dolgokat hagyunk magunk mögött. Ezzel ismét csak vitába szállnék. Ha az életünket tekintjük alapnak, én úgy gondolom, hogy nagyon fontos, sőt szükséges dolgokat magunk mögött hagyni ahhoz, hogy előre tudjunk haladni. Egyetlen embertől se lehet elvárni, hogy a teljes életét, élményeit és emlékeit egyszerre önmagában tartva fejlődjön és nőjön. Bizonyos dolgokat el kell tüntetni a látókörünkből ahhoz, hogy kitisztuljon az előttünk álló út. De mindegy, jó, ezzel még tudnánk vitatkozni. Ennyi, megvan mind a két kockánk. Berakjuk ezt. Nem is oda, hanem először berakjuk ide. És aztán berakjuk ezt ide. Nagyon jó, vissza tudjuk hozni a harmadikat. Szerintem még azt is talán vissza tudjuk hozni. Bullshit, először hozzuk vissza a harmadikat. Nem jó ötlet, nem jó ötlet, vagy nem jó ötlet. Ezt most először kivesszük, és ezt is kivesszük. És akkor ezt áttesszük ide. Hozzuk, ezt is kipolcoljuk. És akkor most visszük el. Így van, már lehet vele szaladni. Berakjuk. Ezt is berakjuk. És van egy extra kockánk, amivel lehet játszadozni. Király. Nem tudnánk feljutni, azt hiszed, hogy nem tudunk feljutni. De fel tudunk jutni. Sőt, akkor már visszük ezt is. Ezt beraktuk. Ezt kivesszük. Ezt ide rakjuk. Ezt kivesszük. Ezt ide rakjuk. Ezt kivesszük. No! De! És ide rakjuk.
És meg is van a puzzle. Szóval én úgy gondolom, hogy ideje abba is hagynunk ezt a gameplayt, mert nem akarok nektek több puzzle-t ellőni. Mit lehet elmondani az Entire Chamberről? Egy ilyen réteg játék kétségtelenül, tehát hogyha neked nem jön be ez a minimalista sound és látvány design, ez a puzzle-ösdi, ez a pszichológiai hadviselés, akkor ez abszolút nem a te játékod. Tehát a látvány és a gameplay nem csal és nem hazudik, viszont ez a játék, amit mindenképp érdemes tudni róla, egy tökéletes példája annak, hogyan lehet jól használni a pszichológiát, mint játékmechanika. Itt abszolút rengeteg mindent az ember agya és személyisége tölt be, abszolút nincsen helye manipulációnak, kivéve annak az élménynek, hogy bizony téged valahogyan valaki odafönt, aki tervezte ezt az egész játékot, ezt az egész élményt, próbál valahogy manipulálni. Tehát én úgy gondolom, hogy ilyen szempontból egy kifejezetten mély és jó kísérlet, nem feltétlenül nagyon-nagyon élvezetes játék, de nagyon érdekes. Úgyhogy, hogyha érdekel a játék dizájn és érdekel ez a fajta kísérleti játék mechanika, akkor mindenképp próbáld ki. A hivatalos kritikát majd Imi leközli vasárnap. Szevasztok!